Máté Soma vagyok, 19 éves, és gyerekkorom óta küzdősportolok, judóval kezdtem, viszont aztán egy olyan 6 éve váltottam jitsura, azóta vagyok Csámpár Jánosnál, és 6 éve versenyszerűen jitsudok. Jobban tetszett a szabályrendszer, elmentem kipróbálni egy jitsu versenyt, még annó a judó edzőmmel, sokkal jobban megtetszett a szabályrendszer, sokkal szabadabb, sokkal több a földharc. Vannak a technikai edzések, mint például ez is, ahol bemelegítünk, csinálunk drilleket, van technika, és utána kevés küzdelem. Van egy olyan, ami küzdőedzés, és akkor ott csak küzdelem, váltott partneres küzdelem, stb. Küzdőgyakorlatok, és van az, ami teljes mértékben erősítés, az konditermi edzés. Megírja az edzőm a programot, az erősítést, ki kell találni, hogy milyen súlyban indulok, most hány kiló vagyok, és hogy a súly és a fizikai forma az hogy lesz beidőzítve. Utána pedig az adott versenyre meg kell írni egy gameplant, ami már inkább ilyen taktikai, és azt át kell beszélni a jitsu edzőmmel. Legfőképpen a szabályrendszerben különbözik, mert más szabályrendszerekben is ugyanúgy van nógi, 2 részlete van olyan rész, amiben nincsen egyáltalán pont, és a pontozás is teljesen más, a szabályok is sokkal jobban arra sarkalják az embereket, hogy akciódús legyen, sokkal pörgősebb egy meccs. Találkozunk május 4-én az ADCC Central European Open-en.